Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Szokásomhoz híven, ők az a pár, akik jelenleg együtt élnek, és ők pedig azok, akik jelenleg nem élnek napi szinten együtt, és mind a két esetben a középső személy az ugyanaz. Tehát két páros, ahol a középső személy ugyanaz a személy. Ezt természetesen megfordíthatjátok, nem csak férfi lehet, hanem nő, és ő sem csak nő lehet, hanem férfi is. Ő lesz a középső személy és a párja. Tehát akkor megnézzük először azt, hogy akik együtt élnek jelenleg, az ő kapcsolatukban mi a helyzet, mit mutatnak a lapok, hogyan áll az ő kapcsolatuk. Most így ünnepek tájékán 2 kérnék szépen a nő és 2 a férfi részéről, hogy a kapcsolat jellegére, mienségére vonatkozóan kérek 2 a nő részéről, hogy hogyan áll az ő kapcsolatuk a nő részéről, vagy a nő szerint, és 2 a férfi szerint, hogyan áll az ő kapcsolatuk. Hát mind a 2 esetében úgy látszik, hogy úgy gondolják, hogy itt a hűséggel probléma van, hogy itt van harmadik személy, akivel kommunikáció van. A nő azt gondolja, hogy a középső személynek van valakie, akivel nem csak beszélget, hanem találkozgat is. A férfi pedig egyértelműen úgy gondolja, hogy itt a hűség az elveszett ebben a kapcsolatban, itt nem nagyon van már meg az egymás iránti kitartás. És akkor megnézzük, hogy a nő részéről ez a találkozás vagy látogatás, ez mit rejt még magában, mi az, amit erről még megtudhatunk. Mi az, amit erről még megtudhatunk? És a levélre is kérnék szépen. Úgy tűnik, hogy a nő úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat a harmadik személlyel az nagyon erős. És csak abban bízik, hogy valahogyan úgy alakul a sors, a szerencse úgy hozza, hogy az mégiscsak megszűnik, tehát hogy a szerencsére bízza. Egyelőre bizonytalan abban, hogy az akadályok elhárulnak-e, illetve abban is bizonytalan, hogy esetleg az a harmadik személy, az van-e még, vagy nincs-e. Szóval egyáltalán úgy gondolja, hogy van, de azért időnként mégiscsak kétségei támadnak. Lehetséges, hogy a középső személynek a viselkedése következtében vagy folytán gondolja ezeket. Jó, és akkor megnézzük, hogy a középső személy ugye kétségbe vonja a hűséget ebben a kapcsolatban, de hogy ezt mire alapozza, erre kérünk rá a veszteségre valamilyen plusz információt. A veszteségre kérnék szépen, hogy milyen plusz dolgot tudhatunk meg. És a hűségre is kérek, hogy mit tudhatunk meg azzal kapcsolatosan bővebb dolgot. Úgy tűnik, hogy arra alapozza azt, hogy itt a hűséggel problémák vannak,
hogy felütötte fejét a szomorúság, tehát nem a vidámság jellemző erre a kapcsolatra, inkább így mondom. És a korábbi szenvedélyes kapcsolatuk, vagy testi kapcsolatuk, testi megélése, hát az elég sok kívánnivalót hagy maga után, tehát igazából nem jól működik. És úgy gondolja, hogy itt ennek az az oka, hogy itt egy harmadik ütötte fel a fejét, az, hogy most ő az érintett ebben, vagy a másiknak is van valakie, azt most így nem látszik ebből. Bármelyik elképzelhető, hogy a középső személy akár arra is gyanakodhat, hogy a párjának is van valakie, a saját meglévő kapcsolatán kívül, vagy pedig, ha mondjuk ő már lezárta ezt a kapcsolatot, ezt a harmadikat, akkor ő azért gondolja, hogy a párjának is van, mert esetleg az nem tudja, hogy ők már lezárták. Na de, megnézzük, hogy mi a helyzet a másik kapcsolatban, abban, ahol nem élnek együtt, ott a középső személyre részéről kérek 2, hogy ő hogyan van abban a kapcsolatban, mit gondol, mit érez, mit gondol ő, tehát hogy hogyan éli meg a kapcsolatot. És az ottani párja hogyan látja ezt a kapcsolatot. Hát a középső személy úgy gondolja, hogy akármennyire is vesztesnek érzi magát ebben a kapcsolatban, nagyon erősek a vágyai. Mi az, hogy vesztesnek érzi magát? A másiknak a lapjaiból gondolom, hogy itt nagy változások történtek, és lehetséges, hogy a középső személy ezt úgy éli meg, hogy a számára olyan, mintha őt meglopták volna, mintha őt átverték volna, és ezért talán, vagy pontosan éppen ezért a vágy benne talán fel is erősödött a korábbiakhoz képest, de rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg itt a vágyról, itt a középső személy részéről, mit jelent a vágy ebben a kapcsolatban, miért fél ez a személy. És a tolvajra is kérek. Azért fél, mert hogy itt nagyon-nagyon erős volt a szenvedély, nagyon erős volt a kémia ebben a kapcsolatban, és fél, hogy az elmúlik, vagy pedig mondjuk az is lehet, hogyha már nincsenek együtt, hogy mondjuk a másik személy, ez a társa, ez mondjuk mással éli meg ezt a nagyon erős szenvedélyt, és ezért féltékeny, hogy valaki másé lehet az a tűz, ami egykor az övé volt. Viszont itt van a remény, és az mutatja azt, hogy ez a vágy, ami ott a felső sorban kijött, azért ez nem egy üres vágyakozás, hanem erős remények is társulnak hozzá, hogy itt valaminek a újra kommunikálásra, újra beszélése megtörténik majd. A harmadik személy részéről, akivel most ugye nem él együtt ez a középső férfi, ott valami nagy átalakulást érzékelő ebben a kapcsolatban, és úgy gondolja talán, hogy sorszerű is ez az átalakulás, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a halálról bővebbet, mi az, amit itt a halál mutat. Lehetséges, hogy
Voltak korábban olyan viták és veszekedések, amelyek nem tettek jót ennek a kapcsolatnak, amelyek legalábbis ebben a harmadik személyben elbizonytalanították őt az érzelmei tekintetében, és ezt éli ő most meg ezzel a kapcsolatban. Tehát ő úgy éli meg most, hogy nem tudja, hogy szereti-e még, vagy érdemes-e még ebbe energiát, érzéseket tenni, vagy nem érdemes, vagy egyáltalán mit kellene csinálnia. És akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak egymásról a felek, hogyan gondolkodnak egymásról abban a kapcsolatban, ahol ők együtt élnek, és mit gondolnak a másikban, akik nincsenek együtt, csak legfeljebb energetikailag élik meg, vagy találkozások, beszélgetések szintjén ezt a többes kapcsolódást. Lássuk, akkor kettőt kérnék szépen a együtt élő párnak a nő tagjá, tehát a nőt jelölő tagja részéről, hogy ő mit gondol a középső személyről. Ő mit gondol a középső személyről? És a középső személy mit gondol a vele együtt élő párjáról? Azt látjuk, hogy a vele együtt él, a középső személlyel együtt élő pár nagyon bizonytalan, nagyon-nagyon nem tudja, hogy most mi legyen, hogy mit csináljon. Az előbb már nála ez kijött, ez a bizonytalanság, és jelenleg nagyon nem tudja, hogy mihez kezdjen. És akkor kérünk szépen a bíróra valamilyen kiegészítő információt, hogy mi az, amitől ő bizonytalan, mi okozza a bizonytalanságát. Hát szó szerint ugyanaz, mint az előbb, gyakorlatilag. Tehát, hogy ott van a benne lévő féltékenység miatt, a harmadik személy miatt, nagyon erősnek érzem ezt ő benne. És akkor a pénzre is kérnék szépen, hogy azzal kapcsolatosan is tudhatunk-e meg valamit. Igen. Olyan, minthogyha a pénz itt egy másik vonulatot is behozna, mégpedig azt, hogy azért is bizonytalan, mert valamilyen, olyan, mint hogyha megszűnt volna egy dolog, így a középső személyben, amit elszomorított, ami elszomorította a középső szemét, és lehetséges, hogy mondjuk ennek köze van az anyagi helyzetükhöz is, tehát hogy valami váratlanul nem úgy alakult, ahogy szerették volna. Vagy pedig, ami ezt a nagy bizonytalanságot és féltékenységet ebben a párban, társban okozza, az az, hogy a férfi, vagy a középső személy, ő hirtelen csak szomorú lett. Olyan tőle szokatlan módon egyszerűen maga alá került, és ezt nem tudja megmagyarázni ez a társ, ez a pár, hogy miért történt mindez. Ugyanakkor pedig a középső személy azt gondolja a vele együtt élő társáról, hogy valami jó szerencsére vár. Várja, hogy valahogy jobbra forduljanak a dolgok, és őszintén szólva kívülről várja ennek a jobbra fordulást, tehát valaki mástól, vagy valami mástól,
de rákérdezünk, hogy mit jelent itt a vágy. Mit gondol ez a férfi, hogy a párja gondolatai mi körül járnak. Olyan, mintha nagyon sokszor beszéltek volna már erről az egészről, hogy mi a probléma, mi az akadály, mi az, ami közöttük van, és már nem is először, nem ezt akartam mondani, de valamiért mégis ezt mondtam. Tehát, hogy már nem tudom, miért mondtam ezt, hogy nem először, és hogy mi nem először, azt se tudom. Szóval, hogy van itt akadály, és nem ez az első beszélgetésük arról, hogy ezt hogyan oldják meg, vagy miről van itt szó, és lehet, hogy akkor, hogy nem először fordul már ilyen elő, és a középső személy úgy gondolja, hogy a társa az majd megint talál megoldást rá, hogy hogyan oldják meg. Még kérnék szépen 2 lapot a szerencsére is, hát ha megtudunk róla valamit, hogy milyen megoldásfélét. Lehet, hogy korábban az volt a megoldás, hogy szült egy gyereket, és akkor ezzel még inkább elkötelezte a párját. Tehát lehet, hogy ez volt korábban a mindenre megoldás, hogy még egy gyerekkel egymáshoz kötjük egymást, magunkat. Viszont itt most azt mutatják a lapok, hogy ez nem opció. Jelenleg ez nem opció, legalábbis a középső személy részéről szóba sem jöhet, hogy ismét egy gyerekkel pecsételjék meg azt, hogy most akkor, ha már nem először fordul elő ilyen, vagy ennek a jelenlegi helyzetnek a megoldása az nem ez lesz, hogy a gyerek, egy új gyerek, vagy valamelyik gyerek. Jó, akkor megnézzük azt a párt, mit gondol egymásról, akik nincsenek együtt, tehát itt a középső személy hogyan gondol a kívülálló, akivel nem él együtt, arra a harmadik személyre, hogyan gondol rá, és hogyan gondol a harmadik személy a középsőre. Hát a középső személy egyrészt mint egy ajándékot gondol, mint egy ajándékra úgy gondol arra a harmadik félre, vagy harmadik személyre, másrészt viszont bizonytalan is magában is, meg a helyzetben is, hogy nem tudja, hogy mit csináljon, mihez kezdjen, egyáltalán mi legyen az egésszel, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg így a bírónál, mi ez a bizonytalanság. Látjátok? Ugyanaz, mint a másiknál. Tehát, hogy itt a bizonytalanságot az okozza, hogy nagyon erős benne a vágy e felé, a harmadik fél felé. Nagyon-nagyon erős is. Arra gondol, hogyha ez megszűnik, vagy ha ez megszűnne, az nagyon szomorú lenne, illetve még azt is gondolhatja abban az esetben, ha tényleg nincs találkozás, hogy annak ellenére, hogy ez így megszűnt, és ez elszomorítja őt, mégis itt van benne ez a vágy, és emiatt nem tudja, például azért van a bizonytalanság benne, hogy nem tudja elengedni, nem tudja azt mondani, hogy akkor jó, lezártam és kész. És akkor az ajándékra is kérnék szépen.
Hát igen, tehát itt kommunikáció sem nagyon van, úgy látom, találkozás sem, és mégis ott van benne ez a mélységesen mély vágyakozás a harmadik fél iránt, és ennek a lezárása ez nagyon mélyen érinti ezt a középső személyt. És a harmadik személy, ő pedig úgy gondolja, hogy voltak itt hazugságok, mármint a középső személy részéről, hogy voltak, vagy vannak olyan dolgok, amelyek idézőjelben megbocsáthatatlanok, és csak valamilyen sorsszerű beavatkozás tudná ezt a megbocsáthatatlanságot feloldani, vagy helyrehozni. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a hamisság, mit tudhatunk meg erről. Hát voltak néhány esetben, voltak elég éles viták, és azt reméli a harmadik fél, hogy talán ezek megszűnnek, és a szerencsére is kérnék szépen még. Hát, és hogy a szerelem mindent felülír. Ehhez úgy nem tudnék hozzátenni. Tehát, hogy ő hajlandó, úgy látom, hogy ő hajlandó mindenen túllépni, mert ő benne úgy játszik, hogy nagyon erősek az érzések, és meg van győződve arról, hogy ezek elég erősek ahhoz, hogy minden negatív dolgot emögé, vagy emellett azok eltörpülnek. És akkor megnézzük most, hogy hogyan éreznek egymás iránt ezek a felek, abban a kapcsolatban, ahol együtt élnek jelenleg, és hogyan éreznek a másik kapcsolatban, ahol nem élnek együtt. Lássunk kettőt az együtt élő pár nőtagja részéről, ő hogyan érez a középső személy iránt. Hogyan érez a nő a középső személy iránt? És a középső személy hogyan érez a vele együtt élő társa iránt? Hogyan érez? Akik együtt élnek, ott a társban nagyon-nagyon remény, valószínűleg az újrakezdésre, de megkérdezzük, hogy akkor mit tudhatunk meg itt a reményről. Azt reméli, hogy valami csoda folytán kitudódik mégis, hogy a hazugságok, és hogy ez a kettejük között lévő kapcsolat az valójában mély érzéseken nyugszik, és akkor a pénzre is kérnék szépen. Még akkor is és ez így jött közben, amikor raktam ki, hogy még akkor is ebben reménykedik, hogyha utána ők egy társas magányban fognak élni, és ő ezt teljesen elfogadhatónak tartja. És itt mi egy szót mondanék, itt a büszkeség, ez a szó, ami eszembe jutott, ezen gondolkodnék én el. És akkor lássuk a középső személy, ő úgy gondolja, úgy érez a vele együtt élő társa iránt, hogy ott nagyon megváltozott a kettejük kommunikációja. Mindjárt rá is kérdezünk, hogy mit jelent ez a nagyon megváltozott.
a halálra kérnék kiegészítő információt, mert ez jelenthet ugye olyat is, hogy jó irányba, de jelenthet olyat is, hogy nem jó irányba változott meg. Hát és a nem jó irányt látom én egyértelműen, tehát, hogy annak ellenére, hogy közös otthonban a kommunikáció a hétköznapi teendőkre szorítkozik, hogy ki mit csinál, hova megy, miért azt csinálja, hova viszi és mit hoz el. Szóval ilyen típusúra, de egyébként pedig már egy jó ideje nincsen ilyen mélyebb beszélgetés közöttük. És az üzenetre is kérnék szépen. És ami még közben eszembe jutott, tehát az elsőben azért látszott, hogy nem csak beszéd nincs közöttük, hanem testi kapcsolat is nagyon akadozik, vagy nagyon beteges, és ezen túl még lelki kötődés sem mutatkozik a felek között, tehát a középső személy úgy érzi, hogy itt se beszéd nincsen, se lelki kötődés, semmi, míg a párja az abban reménykedik, hogy társas magányba is, de fennmaradjon ez a kapcsolat. Megújul, és kiderül, hogy mégiscsak van itt mély szerelem. És akkor megnézzük, hogy a harmadik féllel szemben, vagy fél iránt mit érez a középső személy. Mit érez a középső személy? És a harmadik fél mit érez a középső személy iránt? Hát a középső személyben egy nagy elköteleződés, egy nagy hűség van a harmadik személlyel irányába, és akkor erre rákérdezünk, hogy ez hogyan nyilvánul meg, vagy hogyan is van ez. Annak ellenére, és megint ami az előbb kijött, ugyanazok a lapok szinte ugyanolyan sorrendben, annak ellenére, hogy voltak vitáik, voltak egymással problémáik, mégis úgy érzi, hogy ez egy nagyon tüzes, nagyon szenvedélyes, nagyon jól működő kapcsolat volt, tehát ami most így eltűnt az életéből. Még a hűségre is kérnék szépen, hogy miért ilyen kitartó ez a személy. Hát mert ez egy nagyon pozitív hatású kapcsolat volt, tehát őrá nagyon pozitívan hatott ez a kapcsolat, ez egy ilyen ajándék jellegű volt, aminek minden mozzanatát úgy élt meg, függetlenül attól, hogy ugye szinte pontosan ez a sor jött ki az előbb itt nála, tehát hogy függetlenül attól, hogy azért nem csak sima szélcsendes idő volt abban az ő együttlétükben. És ugyanakkor meg a harmadik fél úgy érez ez iránt, a középső személy iránt, hogy egy nagyon is otthonos érzést nyújt, bár változtak benne a dolgok, és hova, milyen irányba változtak. Megkérdezzük az utazásra, mit tudhatunk meg az utazásról, hogyan változtak benne a dolgok. Ismét egy változás jelentő. Hát olyan, minthogyha ő benne ezek az érzések megváltoztak volna, vagy legalábbis egészen más színezetet kaptak, de akkor még a házra is kérnék szépen, hogy mitől kaptak más színezetet.
Elképzelhető, hogy többször volt olyan, hogy megbeszélt találkozásból mégsem lett semmi, és ez ebből arra következtetett a harmadik személy, hogy a középső az becsapja, hazudik neki, megbízhatatlan, és emiatt alakulhatott át benne azok az érzések, amit régen szerelemnek gondolt, vagy vélt, vagy úgy érezte, bár ezek átalakult benne, az nem is biztos, hogy átalakult, csak azt akarja magával elhitetni, hogy ő már nem szereti, mondjuk így, ezt a középső személyt, pontosan emiatt, mert becsapta. Nos, akkor megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, és akkor itt megnézzük, hogy a együtt élő párnál a nő, a társ részéről hogyan alakul a kapcsolat. 2 kérek megint mindenki részéről, tehát a társ részéről hogyan alakul ez az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? És a középső személy részéről hogyan alakul az együtt élő, akivel együtt él, azzal a kapcsolata. A társ az makacsul ragaszkodik a múlthoz, úgy látom. Itt a szerencsétlenséget, mint nyomatékosítót, de negatív értelemben vett nyomatékosítót érzem, ezért mondom, hogy makacsul ragaszkodik egy múltbeli ideához, és ez is így jön. Nem értem, hogy miért, de mindjárt rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg erről a szerencsétlenségről. Mi az, amit megtudhatunk? Hajlandó ezen túllépni, minden viták és mindennek ellenére, hajlandó erről beszélni, és úgy tenni, mintha meg sem történt volna. Az ajándékra is kérnék szépen. Ő úgy viszonyul ehhez a kapcsolathoz, hogy ez szerelem. Szomorú, negatív megtapasztalásokkal, de azért együtt el lehet lenni, így a hétköznapokat meg lehet együtt szervezni. Egyes esetekben azt is gondolom, hogy az is benne van, hogy így, még így is jobb, mint hogyha külön kellene lenni. Ez ami jön ehhez. Tehát, hogy ő ezért hajlandó, vagy ezért mutatja ezt a lap, hogy makacsul ragaszkodik a múlt dolgaihoz. És akkor a középső személynél pedig kijött ez a beteges vágy, de mit jelent itt a vágy? Mire vágyik valójában? Mi az, amire ő valójában vágyik? Ez a középső személy így ebben az együtt élős kapcsolatában. És a betegségre is kérnék szépen. Arra vágyna, hogy
igazából minden félelme ellenére ő szeretné, hogyha már el tudnák köteleződni felé a kapcsolat felé, mert úgy gondolja, hogy ennek így kell lennie, mert ez meg van írva, nem megyek bele, hogy miért gondolja így, de ő így gondolja, és arra vágyna, hogy ő teljes mellszélességgel felé a kapcsolat felé tudna fordulni, és ne lennének benne ezek a félelmek, a kétségek, a mindenféle dolog, ami ő bennem motoszkál. És akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a másik kapcsolat, ahol nem élnek együtt. Itt jegyzem meg még ehhez az együttélősökhöz, hogy aki ilyen helyzetben van, és bővebbet szeretne, akkor annak így elmondanám azokat, amik egy ilyen helyzetben megtapasztaltam, hogy mik vannak, mert ez nagyon sokféle lehet, ezért létszik, keressetek a lentiben, és akkor megyünk tovább a másik kapcsolatra, hogy ott a középső személy mit érez, vagy hogyan alakul a kapcsolat a középső személy részéről, itt ebben felé lévő társal, és a másik személy részéről. Hát a középső személy ő áltatásba vonul át, amikor magát is becsapja, és hát nagyon mélyen próbálja magát átverni. Nagyon mélyen. És akkor kérnék szépen itt a hamisságra, hogy mit tudhatunk meg erről a hamisságról. És a lelkészre is kérek. Próbálja magát átvenni, ugyanakkor pedig nagyon benne van az, hogy beszélni szeretne ezzel a harmadik féllel, találkozni szeretne vele, nagyon kötődik hozzá, és ez amiért átveri magát, hogy ezt nem akarja érezni, nem akarja ezzel szembesülni, hogy mennyire nagy ez a kötődés benne, és mennyire nagyon fontos lenne ez számára. És valószínűleg ez az oka annak, amit itt mutatnak a lapok, ami miatt ő nagyon dühös magára, bizonytalan, és hiába akarja ő akarattal, hogy felé a kapcsolat felé forduljon, valami mégis itt tartja, és ezt így próbálja ésszel lenyomni magában. Ez úgy tűnik továbbra is így lesz. És akkor megnézzük azt, hogy az ő harmadik feles társa, ő pedig abban reménykedik, hogy valami történik. Olyan, mint hogyha abban reménykedne, mint a vele együtt élő párja, az meggondolná magát valaminek a hatására, és akkor így, tehát mint egy csoda történne. De akkor rákérdezek, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. És a váratlan szerencsére is kérek. Igen. Tehát ez, hogy a férfi begubózik, és a férfi félelmei, azok majd mondjuk rábírják a másik nőt arra,
hogy átgondolja ezeket a dolgokat, és illetve másik esetben pedig ő lesz az, aki átgondolja, hogy itt ahhoz, hogy az érzések, igazi érzések legyenek, ahhoz még némi szerencsére is szükség volna. Szóval itt akik nem élnek együtt, abban a kapcsolatban úgy tűnik, hogy továbbra is megmarad az, hogy nem nagyon találkoznak, nem nagyon van kommunikáció, de nem szűnik meg a kapcsolat, mert ezt nem mutatják a lapok, tehát az energetikai kötődés az megvan, valószínűleg még van feladatuk egymással, vagy magukban ezzel a kapcsolattal. A másikban pedig mindkét fél szeretné a közeledést, és mindkét félben megvan a hajlandóság különböző okok miatt fenntartani azt a kapcsolatot, és bármilyen árat, az egyik fél az bármilyen árat hajlandó megfizetni érte, a másik az pedig egyelőre csak a akaratával szeretne győzedelmeskedni. Én nagyon remélem, hogy segít számotokra. Ha úgy gondoljátok, hogy ebben még valamilyen plusz tanácsot, vagy ilyen szellemi segítséget szeretnétek kérni, akkor amiatt is nyugodtan a lenti elérhetőségen keressetek. Meg tudjuk keresni azt is, hogy mi az, ami megakadályozza azt, hogy ezek a kapcsolatok végre rendeződjenek bennetek, de lehet olyat is, hogy elhinni, hogy mondjuk egy varázslás segítségével ezek megoldódnak. Tapasztalatom szerint ennek hosszú távon nem sok esélye van. Pillanatnyilag akár megtörténhetnek ilyen felélegzős dolgok, de hosszú távon nem oldja meg, csak elodázza a problémát. Ezek a varázslós oldások. A megoldás mindig bennünk van, mert a karmikus feladatok, amiért ezek létrejönnek, ezek a hármas kapcsolatok, azok nem egy varázslással megoldható, tehát a dolgok, azokért meg kell küzdeni, meg kell dolgozni, és én ebben tudok segíteni. Ha úgy gondoljátok, de ha nem, akkor is nagyon jó, hogy itt voltatok, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és köszönöm, hogyha tetszik, ahogy lájkoltok, vagy ha nem vagytok még feliratkozva, feliratkoztok. Ha megírjátok, hogy titeket hogyan érint, vagy mit érint, hogyan élitek meg ezeket a dolgokat, mennyire rezonált, vagy sem, mindezt köszönöm, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!